Érdekes történeteket kereső ország reneszánszát éli Kentucky városa, egy barlangról elnevezett város. Vannak olyan helyek Kentuckyban, ahol a tudomány elcsendesedik, ahol az ősi kövek olyan nyelveket suttognak, amelyeket senki sem tud elolvasni. A dombok föld alatti szívveréstől lüktetnek, és a barlangok olyan szavakat visszhangoznak, amelyeket senki sem mondott ki. Ez az egyik legnagyobb kő errefelé, körülbelül 6 tonnás. A nagy kérdés az, hogy a Földön hogyan került ide északkelet Skóciából. A tiltott jelektől és az eltűnő monolitoktól az alvó óriásokhoz hasonló felszínformákig valami történik az Appalaché-hegység árnyékában, amiről a tankönyvek sem beszélnek. Tehát a valódi kérdés az, hogy miért történik mindenféle furcsa Kentuckyban, és miért nem beszélhet senki róla. A vörösmadár sziklarajz, Kentucky 8000 éves írása, amit senki sem tud elolvasni. Van egy nyugtalanító pillanat, amit az emberek leírnak, amikor először látják közelről a vörösmadár sziklarajzot. Nem félelem ez, hanem felismerés. Nem azért, mert megértik a hatalmas homokkő falba vésett szimbólumokat, hanem azért, mert érzik a mögöttük rejlő szándékot. Ezek nem véletlenszerű karcolások. Szándékos húzások egy olyan kultúrából, amely évezredekkel az első halomépítők előtt létezett, jóval azelőtt, hogy az írott történelem elérte volna Észak-Amerikát. A régészek becslése szerint a kő egyes részei akár 8000 évesek is lehetnek, így ez a kontinens egyik legrégebbi faragott felülete. A sziklarajzot eredetileg a Kentucky állambeli Clay megyében fedezték fel. Egy hatalmas, 15 tonnás sziklába vésve, amely évszázadok óta egy útszéli sziklán egyensúlyozott. A helyiek vörösmadár sziklának nevezték, egy Cherokee vezetőről elnevezve, bár maguk a faragványok évezredekkel a Cherokee lakosság előtti időkből származnak. 1994. februárjában, miután a heves esőzések fellazították a talajt, a hatalmas kő leszakadt és az autópályára gurult. Amikor a kutatók és a helyiek megvizsgálták, rájöttek, hogy a kőzuhatag új, korábban soha nem látott faragásokat tárt fel, bonyolult spirálokat, rácsokat és antropomorf alakzatokat tárva fel, amelyek évszázadok óta rejtve voltak. A kő leghíresebb és legvitatottabb aspektusa, hogy egyes jelölések az óvilági írásokhoz hasonlítanak. A korai dokumentációkban a tudósok az oghám, a föniciai ibériai, sőt a líbiai berber írással is párhuzamokat javasoltak. Egyik egyezést sem erősítették meg. De a hasonlóság annyira hátborzongató, hogy a beszélgetés soha nem ért véget. Vajon az óceánon túlról érkező ősi utazók már jóval azelőtt elérték Kentuckyt, hogy feljegyeztek volna európai kapcsolatfelvételeket? A hagyományos régészek szerint nem. A kő mégis ott áll, makacsul némán, olyan módon faragva, amilyet egyetlen modern törzs sem állít teljes mértékben, és egyetlen szakértő sem tudja lefordítani. És itt jön a legfurcsább rész. A szimbólumok nem egységesek. Némelyik mélyen mállottnak tűnik, szinte beleolvadt a sziklába, ami hatalmas korra utal. Mások élesek, ami újabb kezekre utal, akik régebbiekre vésték őket. Ez arra utal, hogy a szikla egy több generáción átívelő faragott felület volt, amelyet különböző kultúrák használtak különböző korszakokban, mint egy évszázadokon átívelő őskori hirdetőtábla. Képzeljünk el egyetlen sziklát, amelyen egy időzített beszélgetés zajlik olyan emberek között, akik soha nem találkoztak egymással. Amikor a sziklát végül áthelyezték megőrzés céljából, a háromdimenziós szkennelés feltárt valamit, ami a mai napig rejtély a kutatók számára. Számos szimbólum tökéletesen illeszkedik a téli napforduló napfelkeltéjéhez. Ez a fajta csillagászati pontosság arra utal, hogy a kő nem csupán művészeti alkotás volt. Lehet, hogy naptár, rituális jelző,
vagy akár az évszakos ciklusok feljegyzése volt, jóval azelőtt, hogy dokumentált naptárak léteztek volna Észak-Amerikában. Az alvó óriás a Cumberland-fennsík alatt. Kentucky délkeleti részén, a Cumberland-fennsík szélén egy csendes felföldi erdő húzódik. A legtöbb ember anélkül hajt el mellette, hogy ránézne. De ha megnézzük az év bizonyos időszakaiban készült légi felvételeket, amikor a levelek lehullanak, és az alacsonyan járó nap hosszú árnyékokat vet, valami furcsa kezd feltűnni. Egy alak, egy sziluett, egy hatalmas fekvő alak bevésődött a táj kontúrjaiba. A helyiek alvó óriásnak hívják, és ha egyszer meglátod, nem tudod eltüntetni a szemed elől. Az óriás nem szobor vagy faragás. Ez egy természetes felszínforma, amelyet az erózió alakított ki, a kőzet alap gyűrődései és évmilliók alatt elmozdulásai alakultak ki. De itt válik hátborzongatóvá a dolog. A képződmény szinte túl tökéletesen illeszkedik. A fejnek hangsúlyos álla és orra van, a mellkas enyhén emelkedik, a lábak pedig párhuzamos gerincekben lejtősek. Felülről úgy néz ki, mint egy óriási férfi, aki hanyat fekszik, karbatett kézzel, az ég felé nézve. A geológusok a véletlen műve, de az Appalaché-hegység szóbeli hagyományai évszázadok óta mást súgnak. Néhány cherokee vén szerint a fennsík egy hatalmas lény végső nyughelye. Nem egy isten, nem egy ember, hanem valami a kettő között. Egy megfigyelő mondják, aki valaha a földön járt, mielőtt az emberek megérkeztek. Lefeküdt aludni, és a föld takaróként borította be. A mese egyes változataiban szándékosan helyezték oda, hogy őrizzen valamit, ami mélyen a hegyekben van eltemetve. És ezek nem csak történetek. 1971-ben egy Kentucky Egyetem geológia szakos hallgatója szokatlanul szimmetrikus bemélyedések sorozatát találta egy mészkő kibúvásban, közvetlenül az óriás mellkasa alatt. Feljegyezte a bemélyedések távolságát és mélységét, megjegyezve, hogy ezek nem különböztek a régióban ismert természetes mállási mintázatoktól. Az adatokat félretették, és soha nem tették hivatalosan közzé. De a feljegyzések továbbra is keringenek az interneten, táplálva a találgatásokat, hogy az úgynevezett alvó óriás nem csupán egy felszínforma lehet, hanem valami eltemetett dolog burkolata. Modern lidar szkennelések mutatták az anomáliákat, a felszín alatt több 100 méterrel mélyedő hosszú, téglalap alakú formákat, amelyek túl szabályosnak tűnnek ahhoz, hogy természetes vetők legyenek. Mélyen eltemetve vannak, költséges fúrások nélkül megközelíthetetlenek, és senki sem ment még ilyen messzire a vizsgálattal. A Carter-barlangok visszhangfalai úgy hangzanak, aminek nem is szabadna léteznie. Kelet-Kentucky erdei alatt rejtőzik a Carter-barlangok állami parkja. Egy olyan régió, amely kanyargós alagutakról, föld alatti folyókról és katedrálisszerű, évmilliók alatt mészkőből vájt kamráiról ismert. Ó, tényleg, és utoljára nem messze, a Carter-barlangokban jártunk, és nagyszerűen éreztük magunkat. Csodálatosan éreztük magunkat a fiúkkal. Nézzétek csak meg nyugodtan, de kérdezzétek meg a helyieket, különösen azokat, akik évek óta dolgoznak a barlangokban, és másfajta történetet fogtok hallani. Nem arról van szó, hogy mit látsz odalent, hanem arról, hogy mit hallasz. Van egy különösen fontos kamra, amelyet nem hivatalosan suttogó kamrának hívnak, és ahol a hang nem úgy viselkedik, ahogy kellene. Amikor a látogatók bent állnak és beszélnek, a hangjuk visszhangzik, nem egyszer, hanem rétegekben. A szavak mintha 2-3 másodperccel a kimondásuk után ismétlődnének, még akkor is, ha nincs a közelben felület, ami visszaverné a hangot. Egyesek azt állítják, hogy olyan beszélgetések visszhangját hallják, amelyeket soha nem is folytattak. Elkóborolt mondatokat, nevetést,
sőt még a léptek halk zaját is az alagutakban, amelyek a parktérképek szerint teljesen lezártak. A geológusok szerint a barlangok akusztikája összetett és kevéssé ismert. A vízcsatornák és a szélzsákok kiszámíthatatlan hangcsatornákat hozhatnak létre. Ez azonban nem magyarázza a Louisville-i Egyetem kutatói által az 1980-as években készített felvételeket. Egy dokumentált kísérletben egy csapat irányított mikrofonokat helyezett el a kamrában, miközben egy beszélő felolvasott egy előre elkészített szöveget. Amikor később átnézték a szalagokat, további szavakat találtak, halk, érthetetlen, de valóságos, az eredeti hanganyag felett. A barlang üres volt, kivéve a tesztcsapatot. Az anomáliát soha nem magyarázták meg. És akkor ott van még a legenda. Jóval azelőtt, hogy ez parkká vált, a Shawnee-i-vének az emlékező szájként emlegették a területet. A korai európai telepesek olyan barlangokról írtak, ahol az imák kétszer is visszatértek hozzád, gyakran eltorzítva, mintha a barlang a saját hangján válaszolna. Egyes Appalaché hegységi legendák azt is állítják, hogy a barlang képes hangokat tárolni, a múlt pillanatait visszajátszani, mint egy föld alatti gramofon, különösen viharok után vagy azokon az éjszakákon, amikor a légnyomás meredeken csökken. Természetesen vannak erre vonatkozó elméletek. Egyesek úgy vélik, hogy ez csupán a légköri akusztika. Mások azzal érvelnek, hogy a kőzettel kölcsönhatásban álló természetes mágneses mezők befolyásolhatják az audiojeleket. Egy egyre terjedő peremvidéki elmélet azonban valami még furcsábbat sugall, miszerint maga a barlang szerkezet egy óriási rezonáló archívumként működhet, amely évszázadokon át akaratlanul is rögzíti az emberi hangokat, és megfelelő körülmények között bocsátja ki azokat. Vad ötlet, persze, de a jelenséget már a 3 különálló helyen is feljegyezték a Carter barlangokon belül, Kentuckyban pedig sehol máshol. A Pine Mountain tiltott kövei, faragványai, senki sem tanulmányozhatja őket. Kentucky délkeleti részén, a Pine Mountain Zord erdős gerincének közelében van egy lejtő, amelyet sok helyi lakos egyszerűen csak a felmérések kihagyásának helyének nevez. Nem tartozik egyetlen turista útvonalhoz sem. Nem találod meg hivatalos régészeti nyilvántartásban sem. De suttogva és régi kisebb térképeken egy egyszerű mondat jelöli. Belépés tilos, jelmező. És a figyelmeztetések furcsa módon nem törzsektől vagy turistáktól származtak. Az 1960-as évekbeli állami földvállalkozóktól. Egy szénkutató csapattal kezdődött 1967-ben. Éppen szeizmikus vonalakat vágtak a Pine Mountain egy fatörzsén keresztül, amikor rábukkantak egy szokatlanul lapos homokkő kibúvásnak vélt dologra. De a föld és az uzmó alatt többet találtak, mint sziklát. Több tucat jelölés. Némelyik egyenes, némelyik ívelt, mások pedig hátborzongatóan hasonlítottak az összeadási jelekre vagy matematikai jelölésekre, volt vésve egy 12 méteres, kelet felé néző kődarabra. Tehát kell lennie néhány nagy mancsnyomnak. Van itt valami, aminek spirálja van és beleakad egy másikba. Fényképeket készítettek. Mintákat kapartak. De heteken belül a teljes felmérési projektet leállították. A hivatalos jelentés instabil terepre hivatkozott. Az eredeti legénység 2 tagja azonban, akik később névtelenül nyilatkoztak egy regionális történésznek, másról számolt be. Azt mondták nekik, hogy hagyják abba az ásást, és soha ne térjenek vissza. Az egyikük azt mondta, hogy egy jelöletlen csapat érkezett helikopterrel, felvették a szűréseket, majd szó nélkül távoztak. Attól a pillanattól kezdve a területet csendben kijelölték az állami vállalkozók. Nem védték, egyszerűen figyelmen kívül hagyták. A jelmezőről még nem jelent meg lektorált tanulmány, de ezek a korai fotók még mindig keringenek a szélsőséges kutatók körében, és amit mutatnak, lenyűgöző. Egyes szimbólumok sumérnak tűnnek, mások korai kínai jóslatok csontírására emlékeztetnek, míg néhány égi együttállásokat ábrázol csillagokkal
és félhold alakzatokkal, amelyeket görbevonalak kötnek össze. A szimbólumokat mégis az erdők koránál nem régebbi eszközökkel faragták, ami azt jelenti, hogy a kőzet ősi. De a jelölések megtévesztően tiszták, mintha őskorinak néznének ki. Az egyik elmélet szerint korai telepesek vagy kincsvadászok bonyolult átverése. Egy másik elmélet szerint a szimbólumokat egy hibrid kultúra véste, egy mára elveszett csoport, amely mind az óvilági, mind az őslakos hagyományokkal találkozott. De van egy sötétebb elképzelés is, miszerint a jelölések egyáltalán nem történelmiek, hanem újabb keletűek, és egy olyan kódolt nyelv részét képezik, amelyet soha nem szántak a nyilvánosság számára érthetőnek. 2012-ben egy Berea College diák állítólag felkereste a helyszínt, és szemcsés képeket tett közzé az interneten. A fotókat 48 órán belül eltávolították. A beszámolója elhallgatott. A helyiek szerint a jelképekhez vezető ösvényt azóta új kerítéssel terelték el, és az eredeti felmérési napló utolsó ismert példányát egy hagyatéki árverésen vásárolta meg egy névtelen washingtoni vevő. A Black Hollow Ridge föld alatti dobja egy lüktetés a föld alatt. Nem messze Harlan megyétől, két erdős domb közötti elfeledett mélyedésben, a Black Hollow Ridge néven ismert területen a helyiek egy dobnak nevezett dologról beszélnek. Ez nem egy hely, legalábbis nem olyan, amilyennek az ember várná. Ez egy hang, egy halk, mély rezgés, ami ritmikus lüktetésekben emelkedik a földből, néha a csizmatalpán keresztül is érezhető, néha alig hallható, mint egy távoli mennyedörgés, ami sosem érkezik meg teljesen. Az emberek úgy írják le, mint egy szívverést a hegy alatt. Az első dokumentált említés 1909-ből származik, egy bányásznaplóban, amelyet a Kentucky Egyetemen archiváltak. Arról írt, hogy egy magányos kutatóút során pihenve úgy érezte a föld vibrálását, mint egy nedves dobhártya. Azt hitte, hogy egy távoli omlásról van szó, de aznap nem jelentettek omlást. Az évek során számos geológus, barlangász és még katonai személyzet is visszatért a Black Hollow Ridge-be, hogy kivizsgálja a területet. Nincsenek ismert törésvonalak a területen. Nincsenek föld alatti víztározók vagy vulkáni tevékenység, mégis a lüktetés folytatódik, leginkább tavasszal és ősszel, és szinte mindig a kora reggeli órákban. Aztán 2003-ban egy Vanderbilti akusztikai kutatócsoport érzékeny, szeizmikus mikrofonokat állított fel a régióban egy alacsony frekvenciájú szonár kalibrációs tesztrészeként. Amit észleltek, megdöbbentette őket. A minta nem véletlenszerű volt. Órákon át következetes, 5 ütésből álló ciklust követett, minden impulzus körülbelül 13,2 másodpercenként következett be. Még bizarrabb, hogy teljesen leállt, amikor az emberek túl közel kerültek. A csapat előzetes adatokat tett közzé, de a teljes jelentést hónapokon belül eltávolították. Később azt állították, hogy a projekt megváltoztatta a prioritásokat. A helyiek azonban nem hagyták abba a beszélgetést. Vadászok, túrázók és amatőr barlangászok azt mondják, hogy még mindig érzik a ritmust, ha elég csendben vannak. Egyesek úgy vélik, hogy egy hatalmas föld alatti kamra van a gerinc alatt, talán egy beomlott barlang vagy egy ősi sírbolt, amelyet annyira lezártak, hogy csak a rezgések szöknek ki. Mások a régebbi Cherokee legendákhoz kapcsolják ezt, amelyek az alvó föld szívéről szólnak, egy szent helyről, amely állítólag a talaj alatt lélegzik, ahol nem nőnek gyökerek és nem fészkelnek állatok. Műhold felvételek egy tökéletesen szimmetrikus ovális mélyedést tártak fel a gerinc közepén, amely alig látható szabad szemmel, de geometriailag hibátlan. A terület felett reptetett drónok mágneses interferenciát mutatnak, a fémdetektorok megzavarodnak,
és a kutyák állítólag még rábeszélés esetén sem hajlandók átkelni az ösvény egy bizonyos pontján. Természetes rezonancia ez? Mészkőrétegek trükkje? Vagy valami mesterségesen létrehozott dolog visszhangja, valami ősi dologé, ami valamilyen módon még mindig él, és csendesen lüktet a Kentuckyi dombok alatt? A Star Valley rejtett geometriája egy elveszett földmű, amely csak a föld körüli pályáról bukkan fel. Jackson és Wolf megyék közötti távoli szakaszokon található egy zord vidék, amelyet a helyiek Star Valley néven ismernek, egy név, amely sehol sem szerepel a hivatalos térképeken, de a szóbeli történelemben és a régi bányászati okiratokban felbukkan. Szabad szemmel a régió jelentéktelennek tűnik. Sűrű lombos erdő, egyenetlen gerincek és bozótossal borított dombok. De 2016-ban, miközben topográfiai LIDAR adatokat elemzett az erózió térképezéshez, egy Kentucky Egyetem végzős hallgatója észrevett valamit, aminek nem kellett volna ott lennie. Egy hatalmas geometriai körvonalat, amely évszázados erdőnövekedés alatt rejtőzött. Amit felfedezett, megdöbbentette tanácsadóját. Egy közel 1 mérföld széles ötágú csillagképződmény halványan kiemelkedett dűnékből és árkokból épült fel. A szögek túl tökéletesek voltak ahhoz, hogy természetesek legyenek. A csillag csúcsai pontosan egy vonalban álltak a napéjegyenlőség napfelkeltéjével, a napforduló naplementéjével és a Cherokee égbolt megfigyelői által használt 3 kiemelkedő Appalaché hegységi csillagképgel. És mégis egyetlen hivatalos felmérés vagy régészeti jelentés sem említett még ehhez hasonló építményt. Sem Kentuckyban, sem Észak-Amerikában, sehol. A kutatók először természetes vízelvezetési mintázatra gyanakodtak, de a későbbi drónszkennelések kimutatták, hogy a magassági eltolódások egyenletesen oszlanak el, éles belső sarkokkal és egy tökéletesen kör alakú határral, amely körülveszi a csillagot. Erózió által soha nem létrehozott képződmények. A talajminták szokatlan rétegződést mutattak, amely összhangban van az ember alkotta földmunkákkal. Tömörített agyag, faszén és zúzott mészkő rétegei nem találhatók meg a környező terepen. A közeli égett fatöredékek szénvizsgálata arra utalt, hogy a lelőhely több mint 2500 éves lehet, ami a késő Adena vagy a korai Hopewell korszakra datálható. Kentucky kultúrája nem ismert ilyen nagy geometriai struktúrákról. Akkor miért nem tanulmányozták? Ez benne a furcsa. Abban a pillanatban, hogy az előzetes képek 2017-ben megjelentek az interneten, hirtelen korlátozni kezdték a Földhöz való hozzáférést. A tulajdonjog az évek során csendben változott, egy megszűnt bányászati vállalattól egy virginiai székhelyű fantomcégig, most pedig egy magántermészetvédelmi alapítványhoz került, amely azóta megakadályozta a kutatási engedélyeket. Az környezetvédelmi helyreállítás. A kutatók azonban megjegyzik, hogy nincsenek aktív természetvédelmi erőfeszítések, csak új kerítések építése és ösvénylezárások. A 2020 utáni műhold felvételek négyzet alakú kerületű fák irtását mutatják, de további vizsgálatok nem történtek. Egyes teoretikusok most azt sugallják, hogy a Star Valley egykor egy ősi naptári helyszín lehetett, egy hatalmas szertartási terület, amelyet csillagászati követésre vagy magasrangú rituálékra használtak. Mások azon tűnődnek, hogy vajon egy temetkezési táj lehetette, szimbolikus geometriával jelölve a holttestek helyét, az emberi halált a csillagok mozgásával összefüggésbe hozva. Aztán ott vannak azok, akik úgy vélik, hogy felülről kellett volna látnia valaminek vagy valakinek, akinek hatalma volt a forma és az árnyék alapján tájékozódni. A Laurel Creek eltűnő monolitját
egy állókövet már senki sem találja meg. Kentucky délkeleti részén, a Laurel Creek közelében található sűrű vidéken egy örökké tartó történet kering egy magányos kőoszlopról, amely több mint 3 méter magas, tökéletesen függőleges és furcsa, senki által lefordíthatatlan mintákkal volt borítva. A helyiek egyszerűen csak álló oszlopnak hívták. Évtizedekig vadászok, túrázók és favágók esküdöztek rá, hogy látták. Néhányan azt állították, hogy nekidőltek vagy letörtek egy darabot, de később visszatérve semmit sem találtak ott. A kő első és egyetlen megerősített feljegyzése egy 1932-es fekete-fehér fényképen található, amelyet a Kentucky Történelmi Társaság archívumának mélyén ástak el. A kép egy magas, elkeskenyedő monolitot ábrázol, amelyet részben indák és bozótos takar. Egy férfi áll mellette a méretarány kedvéért, levett kalappal, egyértelműen pózolva. Alatta a fénykép, ceruzával írva, LC Fork közelében találták 1932. június 9-én. Szimbólumok, mint a madárlábak, tábor hiánya a közelben. Ennyi. A kutatók megpróbálták a kő jelöléseit az ismert őshonos írásokkal összevetni, de semmi sem egyezik. Nem cseroki szótagírások, nem piktogramok és nem tűnnek díszítő elemeknek. Úgy tűnik, mintha spirálisan tekernének a kő körül, mint egy alulról felfelé vésett történet. Az 1950-es évekre a kőről szóló történetek furcsa fordulatot vettek. A túrázók szerint úgy tűnt, mintha mozdulna, soha nem messzire, csak néhány száz lábnyira, de mindig egy kicsit más pozícióba. Egy vadász azt állította, hogy az egyik évszaktól a másikig a domb felé fordult. Egy másik szerint a móha minden alkalommal másképp nőtt, amikor látta. A szkeptikusok téves emléknek nevezték. De senki sem tudta megmagyarázni, hogy az eredeti helyszín, amelyet az 1930-as évekbeli fotón dokumentáltak, ma miért nem látszik más, csak tömör erdőtalaj. Se kő, se lyuk, se nyom. Egyesek úgy vélik, hogy a favágók pusztították el a 60-as években. Mások szerint szándékosan távolította el egy csapat, akik el akarták tüntetni. Talán külföldi kutatók, vagy akár kormányzati földmérők, akik rosszul osztályozták. Egy elmélet, amelyet inkább suttognak, mint írnak, azt állítja, hogy a monolit egy ősi jelzőtáblák hálózatának része volt, amely egykor átszelte az Appalaché-hegységet, és valami régóta eltemetett vagy rejtett dologra mutatott. Egy korai navigációs rendszer, vagy egy figyelmeztetés. De ami életben tartja a történetet, az a következő. 2011-ben egy Clay megyei férfi egy privát Facebook csoportban azt állította, hogy újra megtalálta az álló példányt. Ezúttal majdnem a tetejéig földbe és levelekbe temetve, egy mélyedésben, távol minden úttól. 2 szemcsés fotót töltött fel. 1 héten belül törölték a fiókját. És a fotók eltűntek. Nincsenek biztonsági mentések, nincsenek újraküldések, csak csend. Iratkozzon fel és kattintson a képernyőn megjelenő kártyára.